Sziasztok! Itt a nyári szünet. Kislányom nagyon szeretett volna nyuszikat, ezért a Barkács műhelyenbe készítettem ezt a nyúlketrecet. A ketrec gyalult tölgyfából készült, óriás nyulak részére, ezért elég tágas. 73x111 cm a belső mérete, anyanyuszik számára is megfelelő. A ketrec készítéséről kisfilmet készítettem, ezt szeretném most nektek megmutatni. Jó szórakozást hozzá! Most kijelölöm a lécek hosszát. A lábakon bejelöltem a csapok helyét. A csaphelyeket majd holnap kifúrom, és idegen csappal fogom a szerkezetet összerakni. Elkészültem a csaphelyek kifúrásával. A lyukakat 5 cm mélyre készítettem. Időközben a csapokat is elkészítettem. Az éleket legömbölyítettem. Ki is próbálom, hogyan sikerült. Hát egész jó lett. Ezeken a deszkákon még a csaphelyeket bejelöltem, mert ezek a vékony deszkák lesznek majd belecsapolva, egymás mellett lesznek majd sűrűn, és a nyúlbogyó a rések között fog lepotyogni. Már el is készültem, a lyukakba 15 mm-es csapok fognak kerülni. Közben leszabadtam a ketrec oldalához a betéteket, ez egy 10 mm-es nyírfából készült rétegelt lemez. Most kiraktam a ketrec oldalát, bejelölöm rajta a nútok helyét, ebbe a nútba fogom majd berakni a betétet. Beállítottam a marógépet, 6 mm-es marókést raktam be, ilyen széles lesz majd a nút, és 10 mm mély lesz. Beállítottam a körfűrészt, körfűrésszel fogom a rétegelt lemezt befűrészelni.
A marógépbe kést cseréltem, ezzel a késsel fogom a rétegelt lemez szélét megmarni, hogy az előbb a lábakba mart nútba be tudjam illeszteni. Elkészítettem a rétegelt lemez szélének a marását, oda próbálom a núthoz, nagyon szépen illeszkedik. Most az idegen csapokat méretre vágom, hogy a ketrec két oldalát össze tudjam állítani. Most még a méretre vágott idegen csapok sarkait legömbölyítem tárcsacsiszolóval, hogy könnyebben illeszkedjen a csapfészekbe. A ketrec oldalának minden alkatrészét elkészítettem, úgyhogy most összeragasztom. Jó, beragasztózom a csapfészkeket, hogy rendesen megszoruljon az idegen csap. Nagyon jó. Jó erősen összehúzatom. Szépen illeszkedjen. Ezeket a vékony deszkákat méretre vágtam. A deszkákon a csapulásokat ezzel a kis fűrészkoronggal fogom elkészíteni. Már be is fejeztem a csapolást. Közben a ketrec padlózatának a táblásításával is végeztem. Mindjárt letörlöm a ragasztót. A rohadt életbe. Most a ketrec padlózatába beragasztom ezeket a vékony deszkákat.
Na, ezzel a részével már meg is vagyok, mindjárt megfordítom, és a másik végét is hozzáragasztom. Ez a deszka lesz a végéhez hozzáragasztva. Elég szépen össze tudtam igazítani, mindjárt hozom a szorítókat, és még összehúzatom jobban. Szorítóval már össze is húzattam, a ragasztót letöröltem, nagyon szépen sikerült. Most majd megint a körfűrészgépet fogom használni, ennek a deszkának a tetejét kell ferdére, 37 fokosra elfűrészelni. A fűrésztárcsa dőlésszögét már be is állítottam, mindjárt fogok fűrészelni. Már kész is van, ilyen szépen elfűrészeltem. A ketrec összeállításához szükséges minden alkatrésszel végeztem, úgyhogy össze fogom állítani a ketrecet. A ketrec oldalához fölcsavaroztam ezt a tartó deszkát, erre fog majd a ketrec padlózata felfeküdni. A ketrec tetején a lejtést lefűrészeltem. A padlózatot felcsiszoltam, és a ketrec hátuljához az alkatrészeket is elkészítettem. Elkezdtem az összeszerelést, a csavarok helyét előfúrtam, a csavar fejét pedig lesüllyesztettem. Az összeszerelésbe kislányom is kivette a részét a munkából. Most pedig beemelem a felső szint padlózatát. Most pedig a felső szintet is lecsavarozom. Elkészültem mind a két szint beszerelésével, most következik a hátuljának az összerakása. Míg a hátulját szerelem, addig az elejére egy andrás keresztet ütöttem föl a derékszög megtartása miatt. A betétet majd úgy rakom be a nútoba, hogy a betét belseje egységben legyen a deszkákkal. Így a nyúl majd nem fogja tudni megrágni. Már kész is vagyok a hátuljával. Szorítók még rajta vannak. Teljesen elkészültem a hátuljával is. Holnap az elejéhez és a ketrec tetejéhez fogok hozzá. Az ajtó és a tető deszkáit elkészítettem, már csak össze kell rakni. A ketrec elejét már össze is állítottam, és a helyére raktam.
Előzőleg már bejelöltem a tető léceinek a helyét, most ezt akarom kifűrészelni. Már el is készültem, szépen kifűrészeltem, kivéstem, meg megreszeltem, hogy ilyen szépen sikerült. Már a tető vázának összeragasztásával is végeztem. Ezeket a nagyobb ajtókat úgy terveztem, hogy majd szerelek bele ilyen vékony vaspálcát, és a vaspálcák között a nyúl majd be tudja húzni a szénát, vagy a friss füvet. Most ezeknek a vaspálcáknak a helyét fogom kifúrni. Már el is készültem. A pálcák közötti távolság 32 mm, és a pálcák átmérője pedig 5 mm. A vaspálcákat méretre szabtam, beraktam a helyére. Összerakom ezt az ajtót is. Hát ez nem derékszög, majd mindjárt behúzzatjuk. Így. Ezzel a szorítónak a segítségével derékszögbe tudtam húzatni az ajtót. Elérkeztem a festéshez, boróka, tölgyszínű, vizes bázisú, vékony lazúrral fogok majd festeni. Ezeknél a nagy ajtóknál, ahol ezek a vaspálcák vannak, úgy terveztem, hogy az ajtó széléhez rakok ilyen vékony alumínium csíkot, ide fogom szögelni, és ez miatt a nyúl nem fogja tudni megrágni a fát. Az ajtókra ilyen dróthálót fogok rakni, most ezt fogom kivágni. A dróthálót fakötésű alátét segítségével rögzítem. A ketrec külsejét is lefestettem. A tetőre raktam 10 mm-es OSB borítást, alulról ezt is lefestettem. Még a tetőre rakunk egy bádogborítást, és teljesen kész is lesz. Most az ajtókat szerelem föl a ketrecre. Az ajtókon a zsanérok helyét elkészítettem. A zsanérok fölfekvő része túl széles volt, ezért abból flexelni kellett.
Felszereltem mind a 4 ajtót, közben már az ajtókra az árakat is felszereltem. Túlcsukódás ellen szereltem fel ide az oszlopra vékony vaslemezt alulra és felülre, hogy az ajtó ne tudjon túlcsukódni. Nagyon szépen záródnak. Elkészült a tető bádogozása, most már ki lehet a ketrecet rakni a szabadba. Az alsó ketrec tetejének a bádogozása is elkészült, így most már az emeletről nem folyik le semmilyen piszok. Hátulról így néz ki a bádogozás. A ketrec padlózatát lejtősre készítettem, így minden piszok le tud majd gurulni. Teljesen elkészítettem a nyúlketrecet, már meg is érkeztek a nyuszik és belakták a ketrecet. A 2 kisnyúl gyorsan megbarátkozott a új helyükkel, és hamarra a család kedvencei lettek.